Jó estét kívánok, ez a 35 perc a Kölcsei Televízió közéleti műsora június 21-én szerdán. Kálósemjénben gazdasági, Nyírbátorban turisztikai beruházások történtek. Ezekről is szó esik a mai műsorban, nézzük a kínálatot. Segítség, fogyatékosoknak nyújt támogatást az Omnisz Alapítvány. Helyi gazdaság, betontörőgépet vásárolt Kálósemjén. Turisztika, kerékpárút mellett épült szálláshely Nyírbátorban. Fogyatékkal élőknek segít támogatott lakhatással az Omnisz Alapítvány. A fejlesztés részleteiről Manczák Marian kérdezem, a szervezet elnök helyettesét. Jó estét kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én köszönöm, hogy itt lehetek. Ennek a pályázatnak, amelyről most beszélgettünk, az a lényege, hogy elkészül egy épület, egy ház, ahol fogyatékkal élők lakhatnak. Majd pontosan mi a lényege ennek a lehetőségnek? Ez a lakhatás egy, a nevében is benne van, hogy egy támogatott lakhatás, tehát az Omnisz Alapítvány minden egyes szolgáltatásával segíti az ott lakó fogyatékkal élőket, hogy ők teljes életet élhessenek, és mindenhez hozzájuthassanak. Tehát akik ide bekerülnek, akkor éjjel-nappal ott lehetnek, mint hogyha ott laknának, mint egy kollégium olyan gyakorlatilag, vagy annál azért több? Hát egy teljes önálló élettér. Az az ők is otthonuk, de nem bentlakásos intézmény. Tehát nem úgy, nem nincsenek ott éjjel-nappal? Vagy? De bármikor kijöhetnek, tehát nem egy intézményes jelleg, hanem ők mint egy... Mint hogy ott laknának gyakorlatilag. Igen. Mi az, amivel fel lesz szerelve ez az épület? Tehát az élek minden, tehát akár ha tudnak, akkor mosnak, főznek, tehát mindent el tudnak látni, ha képesek erre, vagy azért bizonyos dolgokat központilag önök biztosítanak számukra? Mindent el tudnak látni, ez egy teljesen modern, teljesen akadálymentesített épület lesz. Mosókonyhával, egy nagy amerikai konyhás nappal is fiatalosan berendezett épületről lesz szó. Lesz közösségi tér, illetve a pincébe kerül majd kialakításra egy szabadidőszoba, ahol kondi parkot alakítunk ki. Hol lesz ez az épület, mikorra készül el, és betelte már, vagy van még lehetőség arra, hogy esetleg családok, ahol ilyen fogyatékkal élő él, jelenkezzenek, vagy kopogtassanak önöknél? Sóstóhegy területén lesz található az ingatlan, és ez év december 31-éig sor kerül az átadásra. És megvan már, hogy kik kerülnek oda, vagy van még esetleg? Vannak érdeklődők, de még nem telített a létszám, úgyhogy minden érdeklődőt szívesen várunk és fogadunk. Lehet, hogy furcsa lesz, amit kérdezek, de előfordulhat, hogy ez egy jó kérdés. És Sóstóhegyen lesz ez az épület. A környékben tudják, hogy milyen épület készül ott, és hogy milyen a környezet, mert sajnos találkozni olyasmivel is, hogyha egy ilyen jellegű intézmény valahol létesül, akkor a környéken élők először, mivel nem tudják, hogy mi az pontosan, megijednek. Ezt nézték, mértéke már, vagy mi a helyzet ezen? Mi abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy ott Sóstóhegyen a tervezett ingatlan mellett már működik egy intézményünk, ez egy 25 férőhelyes nappali intézmény. Ami fiatalinkat, fogyatékkal élők, de mi fiataloknak hívjuk, teljes mértékben elfogadták, úgyhogy az utcában mindenki ismeri őket, úgyhogy nem fogja az ott lakókat váratlanul érinteni. Ha már szóba került, hogy mi mással foglalkozik még az Omnisz Alapítvány, akkor beszéljünk erről a másik nappali intézményről, ami ugye itt van, Nyíregyházán, Sóstóhegyen, ez a Szent István. Igen. Pontosan ott milyen szolgáltatást nyújtanak a önöket megkeresőknek? A Szent István nappali intézményben 25 férőhelyes intézményről beszélünk, ott csak fogyatékkal élőknek a nappali ellátását, gondozását, illetve fejlesztését végezzük, illetve a megváltozott munkaképességet esetén mi foglalkoztatjuk is őket, vagy fejlesztő foglalkoztatásban, vagy pedig akkreditált foglalkoztatásban, ez ugye a leszázalékolás mértékétől függ, illetve a képességüktől. Azt jelenti, hogy akkor, aki fogyatékkal él, és mondjuk képes, akkor reggel elmegy önökhöz, vagy ha nem képes, akkor a család elviszi őt oda, és akkor délután megérte mennek. Igen, igen. Még azt hozzá kell tegyem, hogy nem csak fogyatékkal élőknek biztosítjuk ezeket a szolgáltatásokat, hanem Nyírszőlő területén a Szent Rita fogyatékkal élők és pszichiátriai betegek nappali intézményben 17 fő fogyatékkal élő, illetve 73 fő pszichiátriai beteg részére is biztosítjuk ugyanezeneket a szolgáltatásokat. Akkor az meg
komoly létszám. Igen, igen. És akkor kicsit az alapítványról is, mert gondolom én, akkor itt sok olyan szakemberre van szükség, aki tudja ezeket a szolgáltatásokat nyújtani. Hát a mi alapítványunk 2005-ben alapult, a Rókahegyi Agapi Alapítványnak a kuratórium elnöke Juhász Mária alapította ezt az alapítvány. Kezdetben ugye a Szent István Nappali Intézmény működtette, majd olyan jó volt a munkakapcsolat, hogy 2012-ben már ezt a nyírszülősi intézményt is átvettük. A napjaink ugye a fejlesztésekből, illetve a foglalkoztatásokról szól, illetve mindig egy kicsit előrébb tekintve mérlegeljük, hogy mire is van szükség, és ugye a szülők nagyon sok esetben megkeresnek minket, illetve nem csak a szülők, hanem az ellátottak is, hogy önállóan szeretnék élni mindennapjaikon, ezért a pályázat lehetőségével tettünk egy nagy előrelépést, és egy támogatott lakhatást alakítunk ki. Emellett tudjuk nagyon jól, hogy több személy esetében a közlekedés is, az ügyek intézése is akadályozható, osztatott lehet, úgyhogy ezzel a projekttel párhuzamosan kialakítjuk a közösségi ellátást, illetve a támogató szolgáltatást, mint a alapellátást. Ennek a két új szolgáltatásnak a telephelyen Nyírszőlőn található majd. Ja, nyilván már az is óriási eredmény, hogyha az emberhez méltó életet tudják biztosítani a fogyatékkal élőknek, de akkor arra precedens, hogy esetleg valaki az önök által nyújtott szolgáltatás után képes egy kicsit önállóbban élni, tehát hogy megtanul bizonyos olyan képességeket, amelyekkel aztán akár maga is el tudja magát látni, hogyha még nappal ott is van önöknél. Igen, igen, tehát a fejlődés tárháza, ami látszik a fiataljainkon. Itt ugye a Covid egy kicsit visszalépést eredményezett, de hála jó Istennek már ebből semmi nem látszik. Én nem mondok, én ezt mindenhol, ahol csak tudom, elmondom, hogy a fogyatékkal élőkre sokszor úgy tekintenek az emberek, hogy sajnálatra méltóak. Na, én büszkén mondhatom, hogy nem sajnálni kell őket, hanem támogatni őket, és ők mindenre képesek. Tehát büszkén mondhatom, hogy az Omnisz Alapítványnak van két olyan filmje, ami tényleg egy no költségvetésű film volt, telefonnal felvettük, ők a szereplők, és ahogy a nyilvánosságnak megmutattuk ezeket a filmeket, döbbenten látták, hogy mire képesek ezek az ellátottak. Említette, hogy 2005 óta működik. Változtunk azóta? Már mi ugye a többségi társadalom elfogadásban, vagy van még hova fejlődni? Mindig van hova fejlődni, de mi töretlenül harcolunk, hogy igenis fogadja el a társadalom a fogyatékkal élőket. Hogyha adna néhány tippet, tehát hogyha mondjuk az utcán láthatólag valakinek segítségre van szüksége, fogyatékkal él, és akkor lehet menni oda hozzá, hogy lehet oda lépni hozzá. Nyilván, hogyha valaki látássérült, akkor ott már nagyon sokan tudják, hogy akkor mit kell tenni, mit nem. De hogyha fogyatékkal él, akkor az ember valóban először megijed, hogy most én azzal, hogy segítenék neki, az most jót teszek neki, vagy rosszat, megijesztem, vagy nem ijesztem. Meg nem fog megijedni. Aha. Csak el kell vele beszélgetni. Uh-huh. Csak a mindennapi dolgokról beszélgetni. Mondjuk az azért ritka, igaz, hogy a fogyatékkal élők, hogyha mondjuk értelmi fogyatékosok például, hogy egyedül mennek az utcán. Nem ritka. Nem ritka. Nagyon sok értelmi fogyatékosról nem is látszik, hogy értelmi fogyatékos. A számuk hogyan változik mondjuk az elmúlt 15-20 évben? Többen vannak, akik mondjuk önökhöz szeretnének bekerülni, vagy stagnál a számuk a vármegyében? Én úgy gondolom, hogy egyre többen keresnek meg minket. Hála jó Istennek a Bárci sulival, illetve a Göllesszel is egyre jobb az együttműködésünk, és ők is ajánlják az alapítványt egyrészt a családok nappali tehermentesítésére vonatkozóan is, illetve hogyha a komplex minősítést megszerzik a megváltozott munkaképességről, egy jövedelmező lehetőség is előttük áll, mert munkát tudnak vállalni. Ugye említette azt, hogy ez a 12 férőhelyes támogatott lakhatás, ez azért is jó, mert hogyha egy család, ahol fogyatékkal élőt nevelnek, ugye a szülők arra gondolnak, hogy mi lesz majd, ha mi nem leszünk a gyerekkel,
Úgy látszik, hogy ilyenre majd a későbbiekben több igény is lenne, tehát a távlati tervek között esetleg szerepelne az, hogy több ilyen 12 férőhelyes vagy nagyobb házat hozzanak létre? Mindenféleképpen. Mekkora az igény erre, mekkora mondjuk a jelentkezés vagy túljelentkezés most erre a 12 helyre? Hát itt a 12 hely, én azt mondom, hogy egy olyan 70%-os telítettséggel már bír. Természetesen folyamatosan fogadjuk a jelentkezőket, de amennyiben nagy lesz a várakozó lista, akkor mindent meg fogunk tenni annak érdekében, hogy bővítsük még ezt a szolgáltatási lehetőséget. Nyilván ezekhez majd ilyen pályázati lehetőségre lesz szükség, mint ez, mert ez adja meg a lehetőséget, de szakemberben hogyan állnak el? Az azért sokkal fontosabb, hogy szakemberek is legyenek megfelelő számban. Vannak szakembereink is. Én azt mondhatom, hogy a mi szakdolgozóink nem csak munkatársak és szakdolgozók, hanem egy komplex baráti csapatról beszélhetünk. Mindegy, hogy Sóstóhegy területén vagy Nyírszőlő területén dolgozik az a kolléga. A mostani projekt is, és ugye most volt a sajtótájékoztatónk is, igazolja azt, hogy egy csapatban nagyon kevés ember is tud nagyon jól dolgozni, meg nagyon rosszul is, de a mi csapatunk tényleg, tehát látszik, hogy egyrészt baráti társaság, és mindenkit a segítségnyújtás vezérel. Mert itt nyilván a szociális szférában senki sem a pénz motivál, már a fizetés. Nem. Nem, hanem nem, tényleg egyfajta nem. Elköteleződésre van. Igen, van. Igen, de én úgy gondolom, hogy a szociális területen tehát ne is a pénz motiváljon. Uh-huh. Tehát ott az ember vagy érzi, hogy segíteni kell, vagy nem. Még egy záró kérdés, hogyha valakinek a családjában fogyatékkal élő él, akkor direktben lehet önökhöz menni, vagy a egészségügyi ellátó, vagy a szociális rendszeren keresztül lehet eljutni önökhöz? A mi kapunk mindig nyitva áll, mint két telephelyünkön. Én mindenkinek azt ajánlom, hogy fáradjon be hozzánk, én nagyon szívesen megmutatom az intézményt, elmondom a lehetőségeket, a honlapunkon is lehet érdeklődni, de egy személyes találkozás az teret ad mindennek. Köszönöm szépen, hogy vendégünk volt, és hát sok sikert kívánok, és sok pozitív élményt a munkájukhoz. Nagyon szépen köszönöm. Más témával folytatjuk. A helyi gazdaságot erősítik, de egyben munkahelyet is teremtenek azzal a beruházással Kálóseményben, amely a napokban ért véget. Betontörő gépet vásároltak, hogy újra hasznosíthassák az építési törmeléket. A program bemutatóján Kerecsen József vett részt. A forgó rakodógép felemeli az építési bontási hulladékot, amely aztán a betontörő gépbe kerül. Abból rövid idő múlva ilyen kis darabokban távoznak az elhasznált, de újra felhasználható betondarabok. Kálóseményben álltak munkába ezek az eszközök, amelyeket az önkormányzat csaknem 200 millió forintos állami támogatásból szerzett be. A belügyminisztérium által koordinált gazdaságfejlesztési program keretein belül 191 millió forint összegből vásárolt az önkormányzatunk egy forgó rakodógépet, illetőleg egy betondaráló gépet. Ezen gépek azt a célt fogják szolgálni, hogy a Kállai Kúria Nonprofit Kft. Keretein belül a környező önkormányzatok, vállalkozások számára különböző munkákat végezzünk el, bontási, zúzási, darálási munkákat fogunk végezni. A két munkagépet tehát nem csak Kálósemén, hanem a térség más települései is bérbe vehetik és használhatják. Erre nagy szükség is lesz Simó Miklós országgyűlési képviselő szerint, aki arról beszélt, rengeteg problémát idéztek elő az elmúlt években az erdőkbe és mezőgazdasági földekre illegálisan kihelyezett bontási hulladékok. Abban bíznak, hogy az ehhez hasonló esetek száma is csökkenni fog a jövőben. Újabb állomásánál vagyunk a fejlesztések sorozatának, mégpedig a kőtörő géprendszer átadásán. Ez rengeteg lehetőséget jelent a térségünknek, miután gyakori probléma volt, hogy az erdőinket kőtörmelékkel, építési, bontási hulladékkal szennyezték. Hiába voltak az előírások, az erdőkbe, a szántóföldekre kihordták ismeretlenek a törmeléket,
és ez súlyos problémát jelentett mind az önkormányzatoknak, mind az erdőgazdálkodóknak, meg a gazdálkodóknak is. Ugye az árok partjára leborították az utánfutóról a hulladékot, ment a gépünk, amely kaszálta, ugye már meglett a baj belőle, tehát rengeteg gondot vesz le a vállunkról ez a géprendszer, és ezen kívül pedig Kálósemén önkormányzatának egy lehetőséget teremt. Mert ez azon kívül, hogy a környezeti hulladékokat megsemmisíti, összetöri, ugye olyan kőtörmeléket állít elő, amit utak alapjába tudunk majd használni, de hát három fő foglalkoztatott üzemelteti a géprendszert, és ezen kívül bevételt jelent Kálósemjén önkormányzatának. Tehát felsorolni se tudom, hogy mennyire hasznos ez a rendszer. Az országban egyedülőként Kálósemjénnek jutott eszébe, hogy a kiemelt települések pályázatán ezt megpályázza. Összesen 200 ilyen település volt, mint hallottuk államtitkár úrtól. Gratulálok Kálósemjének a nagyszerű ötlethez, és gratulálok a térségbeli önkormányzatoknak, mert hogy ők is fogják használni ezen rendszert, nyilván díjazás ellenében. A belügyminisztérium által kezelt gazdaságélénkítő program első három ütemében összesen 23 Szabolcs-Szatmár Bereg vármegyei település nyert támogatást. Erről Máréti Pál közfoglalkoztatási és vízügyi helyettes államtitkár beszélt az átadó ünnepségen. A politikus hangsúlyozta, számos ágazatban sikerült fejlesztéseket megvalósítani, amelyekkel bővültek az érintett települések szolgáltatásai. Nyilvánvaló, amikor hozzákezdtünk ehhez a programhoz, megnéztük azt, hogy melyek lehetnek azok a települések, amelyeket potenciálisan be lehet emelni ebbe a programban. Nagyon sok dolgot megvizsgáltunk, sok-sok gazdasági mutatót. A Központi Statisztikai Hivatal nagyon komoly segítséget adott ehhez nekünk. És ugye hogyan kezdtünk el építkezni? Hát alapvetően azt néztük meg, hogy milyen olyan termelői kapacitások vannak a közfoglalkoztatásban, mi lehet építkezni, de nyilvánvaló, hogy a települések nem csak és kizárólag a közfoglalkoztatás alapjain vitték tovább ezeket a fejlesztéseket, hanem új ötleteknek a megvalósítására is lehetőséget biztosítottunk. Összességében az első három ütemben 150 települést választottunk ki, mind a gazdasági mutatók alapján, illetve nagyon fontos volt a számunkra, hogy azok a települések kerüljenek a potenciális kedvezményezetti körbe, ahol a tartós munkanélküliek aránya a legmagasabb. A 150 településből 93 település részesült eddig támogatásban, 18 milliárd forint fejlesztési forrát biztosítottunk, és 351 új piaci munkahely létrehozása zajlik ebbe ennek a programnak a keretében. Ugye Szabolcs-Szatmár Bereg megye elég erőteljesen felülreprezentált ebben a programban, hiszen 72 település érintett potenciálisan ebben a programban, és összességében az első három ütemben 23 települési önkormányzat került be. Az első ütemben Barabás, Győrtelek, Gyulaháza, Levelek, Nyírkércs, Őr, Petneháza, Ramocsaháza, Szamosszeg. A második ütemben Búj, Gáva, Vencsellő, Kálósemjén, Laskod, Nagyhalász, Nyiribron, Nyírtas, Tornyospálca és Tyukod, a harmadik ütemben pedig Csenger, Dombrát, Dögeny, Írjákó és Záhony települések. Ugye magát a fejlesztést azt itt látjuk, meg fogjuk nézni egyébként, gondolom majd működés közben, és én azt gondolom, hogy nem csak Magyarországon, hanem a világon is nagyon-nagyon fontos és nagyon-nagyon komoly potenciál van a zöld gazdaságban. Én azt gondolom, hogy az a hulladék, amit termelünk, első körben látszik hulladéknak, nagyon sok helyen nem csak építésből, bontásból származó hulladékoknak az újrafeldolgozása és újrahasznosítása fontos, hanem az élet minden területén nem véletlen, ugye a szelektív hulladékgyűjtés is nagyon komolyan elterjedőben van Magyarországon. És ugye korábban már 2011-től is lehetőséget biztosított a közfoglalkoztatás arra, hogy mezőgazdasági utak rendbetételét települési önkormányzatok véghez vigyék ezekben a programokban. Nagyon sok mezőgazdasági út épült, illetve újult meg
a közfoglalkoztatásnak köszönhetően. Ugye ezzel a beruházással 3 fő nyílt piaci munkavállaló foglalkoztatása valósul meg, 3 év időtartamban és az önkormányzat 5 éves fenntartási kötelezettsége mellett. Képviselő úr beszélt arról, hogy milyen fejlesztések érintették az önök települését. Amikor mi ezt a programot terveztünk, nagyon sok-sok megbeszélésen vettünk részt Gyopáros Alpár úrnál, mert azt gondoltuk, hogy azok a települések, amelyek bekerülnek ebbe a programba, nagyon fontos, hogy más települési fejlesztési forrásokkal szinergikusan tudjuk fejleszteni ezeket a településeket, és Gyopáros úr arra tett ígéretet a belügyminisztérium részéről, hogy azok a települések, amelyek bekerülnek ebbe a programba, a magyar falu forrásaiból is fognak majd részesülni, és Gyopáros úr ígéretéhez híven 2,3 milliárd forint támogatási összeggel támogatta meg azokat a településeket, amelyek a gazdaságélénkítő programunkban szerepelnek. Az önök településén is a Magyar Falu programban 2020-21 évben egy projekt kapcsán közel 5 millió forint támogatásban részesült a település temető infrastruktúra fejlesztést foglalt magában. Én azt gondolom, ha foglalkoztatásról beszélünk, akkor meg kell említeni azt is, hogy az utóbbi 10 esztendőben a foglalkoztatás területén én azt gondolom Magyarország nagyon komoly eredményeket ért el, hiszen a gazdasági válságból, 2008-9-es gazdasági válságból, amikor kezdtünk kilábalni ebből, több mint 600 ezer volt az álláskeresők száma. És én azt gondolom, hogy az, hogy ma 230-240 ezer álláskereső van, az mindenféleképpen a hazai foglalkoztatás politika eredményeit mutatja. Ha most a megyét nézzük, 2013. januárjában volt ebben a megyében 55.661 fő álláskereső, 2023. januárjában 25.276 fő, és a települést, hogyha megnézzük, akkor ugyanebben az időszakban 2013. januárjában volt 388 fő, az idén januárra pedig 193 fő, és hogy beszélgettem polgármester urakkal, mindenki arra panaszkodik, hogy egyre kevesebb a közfoglalkoztatott, ami jó, viszont a települési fejlesztéseknek a lehetőségét nyilvánvalóan ez korlátozni fogja. A megvalósult beruházásnak köszönhetően a foglalkoztatást is bővíteni tudják Kálóseményben. A gépek működtetéséhez és a hulladék újrahasznosításához 3 szemét alkalmaznak a jövőben. Vendégház épült az úgynevezett 32-es felső-tiszavidéki és nyírségi kerékpáros útvonal mentén Nyírbátorban. A beruházás azt a célt szolgálta, hogy még vonzóbbá tegye a turisták számára a térséget, és többnapos kerékpártúrával is bejárható legyen a nyírség. Nyírbogátról érkezett a kerékpáros konvoj a nyírbátori református templomhoz. Sokan közülük egészen Csenger Simáig folytatták később útjukat, ők megpihenni és felfrissülni érkeztek a Forrás vendégház és kávézóba. A 4 szobával, fürdőszobával és teakonyhával rendelkező vendéglátóhelyet a felső-tiszavidéki és nyírségi kerékpáros túraútvonal mentén alakították ki. Azt gondolom, hogy itt arra is figyelnek a munkatársak, hogy ne csak a test pihenjen, hanem a lélek is, sőt a lélek töltekezzen egy ilyen helyen, ahol a történelem visszaköszön, és több évszázados értékek vannak, mint a késő gótikus templom. Azt gondolom, hogy itt nem csak a helynek van szelleme, ahogy szoktuk mondani, van egy génius lóci, hanem van egy spiritus lóci is, a helynek a lelkisége. És amivel Nyírbátor el tudja bocsátani a mindenkori dazarándoklót, az ez a többlet, hogy itt a hitnek egy olyan koncentrációja van, amelyik nem csak a múltban volt, hanem jelenleg is egy élő gyülekezet van, amelyik arra képes, hogy egy ilyen pihenőpontot üzemeltessen, és olyanokkal töltse meg, akik nem csak jó kávét tudnak csinálni, hanem jó szóval is el tudják bocsátani az ide látogatókat. Máté Antal Nyírbátor polgármestere azt mondta, történelmének köszönhetően a város alapvetően erős turisztikai vonzerővel bír, ehhez kell a megfelelő szálláshelyeket és szolgáltatásokat biztosítani. Szerintem Nyírbátor a megye legszebb történelmi gyökereivel rendelkező település, és ebben óriási turisztikai és egyéb szempontokból is fontos érték van. Egy ilyen fejlesztés azért szükséges, és azért kell, és bízunk benne, hogy sok hasonló fejlesztés lesz még, mert a turisztika az egy komplex szolgáltatás, az a vendéglátástól, a műemlékek bemutatásán, az attrakciókon, az interaktivitáson keresztül sok mindenből áll, és ehhez ilyen jó partnereket talál a város, mint az egyház, aki részt vesz ebben, vagy az egyesület, aki felkarolta ezt az egész
attraktív turizmust a megyében, akkor ilyen gyönyörű fejlesztések alakulnak ki. Bízom benne, hogy sok ilyen lesz még a megyében. Sezták Oszkár, a vármegyei közgyűlés elnöke arról beszélt, a Felső Tisza vidékének középkori templomai kedvelt zarándok helyszínei a kerékpárosoknak, ezért is fontosak ezek a fejlesztések. Egy nagyon fontos állomásán vagyunk annak az álomnak, ami a Felső Tisza vidék turisztikai kihasználtságát jelenti. Aktív turizmusban, szállodaturizmusban sokféle módon lehet ezt megközelíteni. Ez most egy aktív turisztikai állomáshely, úgy is mondhatnánk, hogy egy zarándok pihenő, vagy egy zarándok hely, hiszen a zarándoklat az örök emberi tapasztalat, mindig szeretünk elmenni egyik pontból a másikba, élményeket szerezni, akár spirituális élményeket szerezni, és ebben partnerünk volt, partnere a Református Egyház, a Református Egyház megye, és biztos vagyok benne a következőkben is a középkori templomok útja mentén, a különböző kulturális örökségek felújítása mentén ugyancsak partnerségben tudunk dolgozni a Református Egyházzal. Ez egy fontos infrastruktúrális lehetőség, hiszen a bicikli út az nagyon fontos, de kellenek hozzá szerelési lehetőségek, megpihenési lehetőségek, és ezzel a fejlesztéssel immár megye több pontján, öt pontján a pihenés is lehetővé válik, és hát további fejlesztések kellnek a legkülönbözőbb forrásokból, például a TOB-ból legközelebbi aktív turisztikai programcsomag lesz kiírva nyáron minden turisztikai térség, illetve minden, a megyének minden egyes térségére, négy fejlesztési, ilyenfajta fejlesztési térség van Nyíregyházán kívül. Én remélem, hogy ott is megfelelő jó pályázatok lesznek, amelyek ezt a gondolatot tovább folytatják. A Felső Tisza vidék templomait, műemlékeit, természeti értékeit bemutatni az országnak és a nagyvilágnak. A Nyírbátori térségben összesen több mint 70 kilométernyi kerékpárút épült az elmúlt években, hívta fel a figyelmet rá Simon Miklós országgyűlési képviselő. A városban is folyamatosak a fejlesztések, egészen a görögkatolikus templomig bővítik a sétányt, a Bátori István Múzeum pedig több mint 2 milliárd forintos állami támogatásból újul meg. Kerékpárutak épültek a térségben, több mint 70 kilométer, és ezen kerékpárutak fókuszában van ez a forrás vendégház, amely a Református Egyházközség kezelésében van. De különben itt Nyírbátorban is most több fejlesztés folyik a városi sétány, a Bátori sétány vonalán. Ugye most áttattuk a forrás vendégházat, a reformátusok forrás vendégházát, de épül a sétány tovább, egészen a görögkatolikus templomig, a megyei önkormányzat jóvoltából, megújul a Nemzeti Múzeum, filia intézménye, a Bátor István Múzeum, a Fidesz-KDNP kormány jóvoltából, közel 2 milliárd forint értékben. Ezek a fejlesztések azt mutatják, hogy Nyírbátor város érdekét szem előtt tartjuk, sőt, mi több, kitüntetetten kezeljük, és ezért a turista vonzó képesség az fokozottan jelen van a településen, és ezen beruházásokkal ez nőni fog. Lehetőségeiben a Balatonhoz mérhető a Felső Tisza vidéke a kerékpáros turizmust illetően, mondta el Révész Máriusz, aktív Magyarországért felelős államtitkár. Hozzátette, a program keretében összesen 350 kilométer hosszúságban jelöltek ki bicikli utakat a nyírségben és a folyó töltésein. Egy részük ezeknek már meg is épült. Az életmódunk az nagyon nagy mértékben meghatározza azt, hogy milyen állapotban vagyunk, és az egészségi állapotunkban én beleérzem a mentális egészségünket is. És annak érdekében, hogy ez a helyzet változzon, és éljünk kicsit egészségesebben, legyen könnyebb az embereknek az élete, nagyon sok különböző programot indítottunk el. És a programokban van egy fontos szempontunk, amit itt el szeretnék mondani, ki szeretnék emelni, mégpedig az, hogy szerettük volna olyan térségekre is felhívni a magyaroknak a figyelmét, amelyek talán nincsenek az érdeklődés homlokterében. És próbáljuk keresni ezeket a térségeket, és ezekkel külön nagy figyelmet fordítunk, Cserhát, Cserehát, Zselic, de mondhatom a Felső Tisza vidékét is, és próbáljuk elhelyezni az emberek fejébe, az emberek mentális térképébe, hogy itt olyan nagyszerű helyek vannak, olyan szép vidékek vannak ebbe az országban, ahol érdemes eljönni, és érdemes egy-két napot eltölteni. Azokon a vidékeken tudtunk gyorsabban haladni, ahol megtaláltuk a megfelelő szövetségeseket.
És itt külön ki szeretném emelni Deák Attillát, aki kezdettől fogva elképesztő lelkesedéssel vetette magát a munkába. Emlékszem, meghívtuk egy konferenciára Attilát előadni, és hát mesélt a Felső-Tisza vidékéről, és utána ilyen tömegek állták körül, és mindenki a Felső-Tisza vidékére akart jönni. Attila egyébként minket is belelkesített, és tényleg tulajdonképpen elhittük. Én tőle hallottam először, hogy ide sosem érkezett el a török hódoltság, és itt megmaradtak éppen a régi középkori templomok, a középkori templomok útjáról is Attilától hallottunk először, és teljesen természetes volt, hogy a különböző pályázatokkal igyekeztünk Attiláik víziója mögé állni. És az egyik ilyen nagy pályázat, vagy az egyik ilyen nagy ötlete Attilának, csapatának, református egyháznak az volt, hogy itt a középkori templomok útjához kapcsolódóan vannak olyan református létesítmények, amelyek nem teljesen kihasználtak. És hát először egy GINOP pályázatot fordítottunk, arra majd még további pályázatokkal, tehát Attila nem hagyott minket békén. Így folyamatosan mentünk előre, és tulajdonképpen a térségből mára Magyarország egyik legkomolyabb kerékpáros desztinációja lett. Itt az elmúlt 3 évben 350 kilométernyi kerékpározható útvonalat tábláztunk ki, döntően a gátakon, teljes biztonságban lehet itt kerékpározni. Itt indítottuk el legelsők között a kerékpáros vándortáborokat, és ezen a helyszínen ez azóta is folyik. És itt ebben a térségben nem csak kerékpárutakat építettünk, vagy kerékpárutakat tábláztunk ki pontosabban, építeni is építettünk, hanem megállópontokat is. Ezekből a pályázatokból, ha jól tudom, körülbelül 15-öt sikerült felépíteni, és ebből a 15-ből 5 helyen egyébként szálláshely is található. Azt hiszem, hogyha végig kellene gondolni, hogy Magyarországon hol van 350 kilométer egybefüggő kerékpáros hálózat, ennyi kerékpáros pihenőponttal, megállóhelyel, ilyen jó kiépített szálláshelyel, hát nem tudom, talán a Balaton vidéke az, ahol ezt nagyjából tudjuk hozni, de igazából sehol máshol. A nyírbátori református egyházközség a műemléki védelem alatt álló templom környezetében tervez újabb fejlesztéseket megvalósítani. Ez főként újabb parkolóhelyek létesítését és az udvar korszerűsítését és parkosítását foglalja magában. Eddig tartott ma 35 perc, ezzel a műsorral legközelebb jövő hétfőn találkozhatnak. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!